Itt vagyok Svédországban. Nagyszerűen sikerült megint helyszínt választanom, 1 fok van és szakad a hó. Természetesen otthon verőfényes napsütés van, de nem probléma. Nemrég szálltam le Arlanda repülőterén, és egy pár perc séta volt innen ez a hotel, ami sajnálatos módon nem üzemel, szóval nem tudok bemenni, de azért járjuk körbe. Amúgy Stockholmban fogom tölteni ezt a hétvégét, tervben van egy jégkorong meccs, egy foci meccs, természetesen körbejárom a várost, és megpróbálok enni valahol egy svéd húsgolyót is. A Jumbo Stay Hostel egy valódi, forgalomból kivont Boeing 747-es belsejében lett kialakítva. Több mint 15 évig működött szállodaként, mielőtt 2025 márciusában bezárt. Sajnálatos, hogy csődbe mentek és hagyják ezt így lepusztulni, de szerintem így is egy nagyon extra szállást találtam, de erről majd később. A repülő most is könnyen megközelíthető, nincs lezárva, körbe lehet sétálni, és még a szárnyra is fel tudtam menni. Oké, ez megvolt, irány Stockholm. Sajnos a Boeing 747-esen nem aludhatok, de mindenképp valami különleges szállást akartam a mai estére, és azt hiszem, hogy talán ez sikerült, ugyanis ez a Yacht Hotel lesz a ma esti szállásom. Kíváncsi leszek, ugyanis soha nem aludtam még hajón. A Mälardrottningen egy 1924-ben épült luxusjacht, amely egykor New York-i milliómosok és hírességek körében is ismert volt. Túlélte a II. Világháborút, és az évtizedek során többféle célra is használták, míg végül 1982-ben végleg kikötött itt, Stockholm belvárosában. Oké, teljesen egyértelmű, hogy ez a legérdekesebb szoba, ahol valahol voltam. Gyertek, nézzük meg! Az elhelyezkedése tökéletes, árérték arányban is nagyon megérte, a környéken az egyik legolcsóbb szállás volt. Külön tetszett, hogy szabadon bejárható az egész hajó. A fedélzetre is fel lehet menni, persze jó időben ez valószínűleg még jobb élmény. Hát azt gondolom, hogy nagyon jó ötlet volt az a Yacht Hotel. Szerintem az egyik legmenőbb szállás, ahol valaha jártam. Nagyon király. Stockholmban még egy kicsit körbenéztem, de nem volt sok időm, úgyhogy vonatra szálltam és mentem tovább Södertäljébe. A helyi jégkorongcsapat playoff elődöntőt játszott a svéd másodosztályban a Björklöven ellen. Körülbelül 1 óra vonatozás után ott is voltam, Södertälje amúgy egy igazi hokiváros, a csapatnak több mint 100 éves múltja van, és sokáig az első osztályban is szerepeltek. Az elődöntő 4 nyert meccsig megy, ahol az alapszakasz győztes Björklöven vezetett 2-0-ra. Óriási hangulat volt, őszintén soha nem éltem még át ilyet jégkorong meccsen. Nehéz volt elhinni, hogy ez egy másodosztályú mérkőzés. A Södertälje végig jobban játszott az erősebbnek tartott ellenféllel szemben, de így is a végletekig kiélezett meccs volt. A Björklöven az utolsó percekben már kapus nélkül támadott az egyenlítésért. Teljesen magával ragadott a hangulat a hazai szurkolókkal. Aztán 15 másodperccel a meccs vége előtt nézzétek, mi történt. A Södertälje megnyerte a meccset, ezzel 2-1-re szépített a párharcban, és életben tartotta a továbbjutási reményeit. Ez tényleg egy életre szóló élmény volt. Nem most jártam először Stockholmban, nagyon szeretem ezt a várost. A belvárosban minden közel van egymáshoz, simán bejárható gyalog. Egyik pillanatban még a vízparton vagy, aztán már szűk macskaköves utcák között sétálsz. A hangulata nagyon jó, még úgy is, hogy az időjárás most nem volt a legjobb.
Természetesen a svéd húsgolyót is ki kellett próbálni, és időt szántam a fikára is, ami magyarul viccesen hangzik, de így hívják a svédek kávézási szokását, általában valamilyen péksüteménnyel együtt fogyasztják. A városnézés után pedig indultam tovább a Strawberry Arénába, mert jegyem volt az IKO Halmstad foci meccsre. A svéd bajnokság tavasz-ősz rendszerű, és ez volt az első forduló a szezonban. Még a meccs előtt gyorsan megvettem életem leggyászosabban kinéző hotdogját, és elfoglaltam a helyemet a lelátón. A Strawberry Arena egy nagyon komoly stadion, és majdnem teljesen megtelt. Magyar vonatkozása is volt a meccsnek, Csongai Áron kezdőként lépett pályára a stockholmi csapatban. Az IKO szurkolói fantasztikusak, 90 percen keresztül búzították a csapatukat, nem tudtam, hogy Svédországban ennek ilyen kultúrája van. Mind a jégkorong, mind a foci meccs hangulata teljesen meglepett. A hazaiak hatalmas fölényben játszottak, rúgtak vagy 3 kapufát, de a meccs így sem volt sima. Csak a 83. percben sikerült eldönteni a meccset a 18 éves tehetségnek, Zadok Johannának. Az IKO behúzta az első meccset a szezonban, és jöhetett az ünneplés. Azt gondolom, hogy nagyon jól sikerült a hétvége Stockholmban, abszolút megérte kijönni. Legközelebb hova kéne mennem?